Nagyon sok szeretettel köszöntelek ismét a csatornában, nagy örömömre szolgál, hogy itt vagy, és most egy pulyka mellett fogok megtölteni, és a végén pedig egy békenbe fogom bele tekerni, és úgy fogom megsütni. Tehát akkor a pulyka mell, ami kell hozzá, vékony szelet főtt sonka, egy camembert sajt, egy kicsi kakukkfű és egy pici metélőhagyma, és hát természetesen majd a béken. És akkor, hát még só. Akkor azt hiszem, hogy nézhetjük is, hogy hogyan készül, hogy képzeltem én ezt el. Ugyebár van mindig az egyszerűség jegyében is még egyszerűbb, vagy még bonyolultabb. Na most ezt a pulyka mellett így ketté vágom, illetve kicsit csinálok neki egy ilyen, kicsit kiterítem magyarán, nem teljesen, csak egy picit. Ide bele fogom csomagolni a sonkát és a sajtot. Egyszer. Így. És akkor ezt így, mint egy táskát becsukom. Így. Picit megsózom. Így. A fűszerekkel picit megfűszerezem. És belül is. Így. Így gyönyörűen. Oké. Egy picit így előre dolgozva a péken szeleteket így elhelyeztem, így szépen remélem jól látszik a kamerán, illetve kell is, hogy állítsak rajta egy picit. Így. Szépen. És akkor amit már itt a hús így már fel van tekerve, a húst azt gyönyörűen ide ráhelyezem, ide, és akkor egyszerűen így rátekerem. Szorosan. Így. Szépen. Így, és akkor így fogom vele helyezni. Így fogom megsütni, és ez gyönyörűen rá fog. Így. Remélem jól látszik. Igen, és akkor majd jövök a következő részben. Most akkor elkészült a pulykamell, és a kifolyt lévből pedig fogok csinálni egy mártást még az egészre. Meg akkor a közepét, hogy milyen lett. Így néz ki belül. És akkor mindjárt fogok készíteni a kisült húsléből és a szalonnaléből. Teszek hozzá egy nagyon kevés lisztet. Így. Fél citromot. A citrom feloldja ezt a összeállt valamit, és felöntöm vízzel.
Ez egy barna mártás lesz. Az esetleges részeket kiveszem. Így. Oké. Oké. Pici só. Pici kis só. Nagyon kevés chili. Nagyon pici bors. És már kész is van. Illetve csak annyi dolga van, hogy besűrűsödjön. Ez a barna mártás fog majd az elkészült hús mellé. Megkóstolom. Szuper. Jó. Majd le fogom szűrni, hogy a különböző daraboktól mentes legyen. Oké. Szuper. Jó, és akkor következik a tálalás. Barna mártás kész van. Tehát ez a kifőtt húsnak a leve, egy kis sajt is van benne, és illetve kisült húsnak a leve, és a békennek a zsírja. Tehát ezek elzártam, és megyünk a tálaláshoz. Köszönöm, hogy megnézted a videót. Már csak a barna mártás hiányzott róla, és akkor minden jót kívánok. Jó egészséget, szervusz!